tulajdonképpen egyenrangú állampolgárai vagyunk az országnak, egyenrangú társai vagyunk, városunk, minden lakosának, és ez egy megnyugtató körülmény. Nem találok akadályt, legfeljebb annyit, hogy nem ismerjük föl a lehetőségeket, és nem élünk vele. Megápál országom is ugye mutatja, hogy én felvidéki vagyok, és én erre mindig is büszke voltam. És én semmi pénzé, sem én, sem a gyerekeim nem mennünk el innen, mert én úgy érzem, hogy ide tartozom, ez a szülőföldem. Nagyon szeretek Magyarországon, bárhol, és nagyon sokat jártam, de én nekem, én itt maradok. Azokat a szülőket messze menően tisztelem, akik nem is gondolkodnak azon, hogy magyar iskolába adják a gyerekeiket, hanem egyszerűen ez a családi, az otthoni közeg, és a gyermek magyar iskolába megy. Mert megtanul az anyanyelvén mindent, és alaposan a számára idegen nyelvet, a szlovák nyelvet, azt pedig megtanulja részben az iskolában, részben pedig az életben. Mert kénytelen megtanulni. Van a felvidéki himnusz, de soha nem emlegetik. Nekem ez megvan, és én tudom a dallamát is. Szülőföldem, te szép felvidék. Hazám, hazám, te széles fölvidék, a te földed bölcsőm volt nekem, és a sírom benned lész. Hazám, hazám, én édes otthonom, millió magyar szív érted él, s bátran zengi himnuszod. Szülőföldet! Egyetlen helyét a világnak,
melyet váltig tiszta szívvel válhatsz hazádnak. Hajolj le a gyökerekhez! Hajolj le a gyökerekhez! Hajolj le a gyökerekhez! A külföldet sok felé bejártad. Láttad Londont, Hello! Stockholmot, Svejszám, Bécset, Csűsz, Helsinkiben a fehér éjszakákat. Láttad Velencét és a tengert. Szépségeit újra meg újra megcsodáltad a fényben úszó esti Budapestet. Ereidben lüktet zúg Európa, mégis kell, hogy valahol megvethesd a lábad. Kell, hogy valahol megvethesd a lábad. Nem lehetsz a nagyvilág lakója. Elválaszthatatlanul ide kötnek milliónyi szálak. Milliónyi szálak. Ezt a tájat minden estül magadba zártad. Magadba zártad. Ide köt minden vágyakozásod és keserved. Egyedül itt vagy otthon. A lelked egyedül csak itt lehet boldog. Hajolj le a gyökerekhez. Területén élünk. Lényegében két kultúrához tartozunk. A magyar kultúrához nyelv és szellemi emlékek, a szlovákiai szellemi élethez társadalmi hovatartozás köt. Nincs gyöngyös pártám. Se bőrbocskorom. Viszont a halászlé és a jutórós haluska titkát egyaránt jól ismerem. És rajtam kívül több százezren értik, ha azt mondom. Nagy Kofi, 12-es bacsant! Vagy éppen... Borovicska! Én is a világ egyik legszebb és legnehezebb nyelvét beszélem. De hősies küzdelmet folytatok a szlovák visszaható névmásokkal is. Ucsímsza, ucsissza, ucsímessza, vinász ucsítje! Szeretném, ha gyermekeim anyanyelvükön tanulhatnának. És mindenféle nyelvtörvény ellenére is bátran használnák azt. Nem örülök neki, hogy hivatalosan a keresztnevem megelőzi a családnevem. Ne állj is el, egy babában is megtoldják! Nem szeretem, ha a szlovákok a Duna mögé küldenek. Magyarországon viszont csehszlováknak becéznek. Itt élünk Európa szíve fölött! Büszkén gondolok Rákócira, a fejedelemre. Rákócira! Jókaira, a nagy mesemondóra. Jókaira! Mikszát Jópalócaira. Mikszátra! A jó palócokra! Márai Sándorra! Márai Sándorra! És Eszterházi Jánosra! Eszterházi Jánosra! Egy olimpián két himnusznak is tudok örülni. Hájrá, magyarok, szlováci, totohok! Hájrá, magyarok, szlováci, totohok! Szó se róla, vízilabdában a magyarok a legjobbak. De nem csoda, hiszen a kaput egy felvidéki magyar srác őzi. Számomra nem teher határon túli magyarnak lenni. Lehetőség. A két kultúra, nyelvtudás engem gazdagít. Toleranciára nevel és megerősíti magyarságomat. Felvidék, én így szeretlek. Felvidék, én szeretlek. Persze, ered, ha gondolod, hogy valahol, bárhol a nagy világon könnyebb lesz majd a sorsot hordanod. Eredj! Szállj, mint a fecske délnek, vagy északnak, mint a viharmadár. Eredj, ha hittelen hiszed, a hontalanság odakűn nem keserűbb, mint ideben. Eredj, ha azt hiszed, hogy odakűn a világban nem ácsol a lelkedből. Ez érző, élő fából az emlékezés új kereszteket. A lelked csillapuló viharának észrevétlen, ezer új hangja támad, süvít, sikolt, s az emlékezés keresztfáira téged feszít a honvágy és a bánat. Eredj, ha nem hiszed, ha majd úgy látod, minden elveszett, inkább sem, mint hordani itt a jármot, szórd a szelekbe minden régi álmod.
ha úgy látod, hogy minden elveszett. Menj őserdőkön, tengereken túlra ajánlani fel két munkás kezet. Menj hát, ha teheted. Messze néz, oh, messze néz, elhagytál, végig elkísér. Az út kanyarog, szerte szél, végen megtalálja, majd az elején. Messze néz, előtted nincs határ, otthonod mégis visszavár. Ne szólj, ha fáj, tiéd a szenvedély, nem hagyhatod, mi örökre benned él. Messze mész, kell, hogy visszanéz, hosszú út lesz, még száz vagy ezer év. Ki megmarad, aki lesz talán, olyan maradj, mert ő itt visszavár. Sem élni még, könnyed törölni, mindig lesz egy kéz. Széttépet, elhangot álmok után, maroknyi csöndet vegyél, mielőtt elindulnál. Messze mész, és majd érkezel, kell halni, s élni.